Néhány éve dívik a gerilla kertészet, ugye amikor adott esetben éjszaka nem tudjuk, hogy kik megjelennek valahol, hidak oszlopainak tövét felvirágozzák, vagy egy területet rendbe raknak. Mit tartasz te erről? Hát nem lesz népszerű, amit mondok. A jó szándék az persze megvan, mert általában ezek a szervezetek vagy csoportok azt mondják, hogy fel akarják hívni a figyelmedet. Most például legutóbb a blogomon is foglalkoztam egy nagyon kedves csoportosulással, akinek a tagjait egyenként is mind-mind üdvözlöm, és mind azt mondom, hogy tényleg egy példaértékű dolog, de hogy mire adunk valójában példát? Például most a Blahalóvíza téren különböző ilyen kaspókban még edényekbe ültettek be növényeket, de hát én nagyon sokszor látom, hogy külföldről egy híres gerillakertész idejön, és akkor a Ferenciek terén föltép egy térképet, és beültet oda virágokat, vagy most a legújabb az, hogy kátyúba ültetnek virágokat. Hát mit akarunk ezzel üzenni az embereknek, hogy csinálják ezt ők is? Hát ez értelmetlen. Tehát én azt gondolom, hogy hát persze most az, hogy mi a definíciója a gerilla kertészetnek, hát hogyha ez, akkor nem értek vele egyet. Az utcafroncépítésnek, a közösségi kertépítésnek, annak, hogy Magyarországon több millióan laknak társasházakba, azok a társasházak, amik kerttel rendelkeznek, még többe kerülnek, mint a kert nélküli társasházak, és mi, vagy ott, az ottani lakások, és mégis a kertek, tehát a társasházaknál 10 társasházi kertből 9 tökéletesen kihasználatlanul van. Az, hogy itt közösségi kertépítéseket szervezünk, itt fölhívjuk a figyelmet, hát ennek van értelme, mert utána ezeket fent is tartják. De annak, hogy Budapesten kamerák keresztüzében mondjuk egy központi téren csinálunk egy ilyen nagy akciót, és akkor oda hívjuk a médiát, és akkor ez egy látványos dolog, ezt a 17. kerületbe kell megcsinálni, meg mindenhol máshol, ahol adott esetben mondjuk nincsenek kamerák, és mondjuk nincs akkora kontraszt. Tehát nagyon sok helyen ezt meg lehet csinálni, de olyat kell alkotni, ami utána fenntartható. Amit a gerilla kertészek általában létrehoznak, azután annak egy pár nap a túlélési esély azoknak a növényeknek. Szoktam nevetni, egy pár évvel ezelőtt azt láttam, hogy politikusok villamos sínek, meg nem tudom én, miközé ültette egy difenbakját, meg egyéb szobanövényeket. Tehát ez tényleg a kertészetnek, meg a növényeknek a megcsúfolása. Többnyire ezek a jó szándékúnak, hát mondott akciók, aztán persze a növények életébe kerülnek, amire azért hát én azt gondolom, hogy növényeket szerető ember azért az érzékeny. Tehát, hogyha egy növénynek van arra lehetőség, hogy ilyen 10 évet, vagy ilyen egy vegetációs időszakot egy nyári növény, akkor ne áldozzuk fel egy ilyen szerintem nem jó cél érdekébe. Tehát én azt gondolom, hogy mindaz az energiát, amit ezek az egyébként jó szándékú, meg jó lelkű, lelkes, tényleg csak jó dolgokat tudok róluk elmondani, gerilla kertészek összeadnak, ezeket inkább oda kellene összpontosítani, ahol ennek van értelme. Nem látom annak értelmét, hogy egy forgalmas budapesti helyen csinálunk valamit, és azzal igazából mit üzenünk. Ez egy önmagáért létező akció szerintem. Értem, hogy mit mondasz, és valóban van is abban neked igazad. Én is emlékszem arra, amikor néhány napot éltek csak meg ezek a kiültetett növények. Én azt gondolom, hogy ezeknek az üzenete inkább hosszú távra szól, tehát az üzenet az, hogy ébredjünk, és mindenki tartsa rendbe a saját környékét. Úgyhogy akár még lehet is ezt a ti üzenetetekkel ötvözni, csak az, amit ti csináltok, az megmutatja, hogy ezt hogyan kell. Ők pedig ugye arra próbálják felhívni a figyelmet, hogy mindenhova lehet tenni egy kis zöldet. Egyetértek, tehát az üzenet az tényleg nemes, és még egyszer csak gratulálni tudok, aki ehhez veszi a bátorságot, meg erőt, meg kitartást, hogy ezeket az akciókat csinálja. Én annyit mondanék, hogyha nekem azt kellene végig gondolni, hogy mondjuk egy szombat délőtt egy templomkertet rendbe teszünk, vagy egy temetőt, mondjuk, vagy egy iskolaudvart, akkor inkább ezt emellett döntenék, semmint, hogy mondjuk egy aluljáró tetején, vagy egy téren mondjuk csinálják egy ilyen akciót, de ez az én személyes döntésem, természetesen semmi rosszat nem szeretnék mondani azokra, akik ezt nem így gondolják. Jó, értem, én kíváncsi voltam a véleményedre, értem, szerintem majdnem ugyanarra gondoltok, csak mások az eszközök.